what the press is like. So, what have you found out? The Krajewskis are in a miserable situation. Ludwig's mother is very sick and they can hardly make ends meet. The son's death was yet another blow. Soon, they will have to choose whether to do something illicit or let that woman die. Sir, what kind of story is that? It's all the same in each of these tenement houses. Oh well, still, it was nice meeting you. In that case, until next time, Mr. W. Oké. Jó, ez megvan, visszamegyünk, aztán beszélünk Warreninnal. Többféle módon is meg lehetett volna csinálni ezt a küldetést. Várj, hát itt vagyok, nem jó. Azt már 2. július 25. Okés. Hát legalább van előfizető, amit tudsz folytatni. Mi újság amúgy, mesélj? Hivatalos leves, kedves vizsgálóbíró úr, halász ügyében történt előrelépésekkel kapcsolatos kérdésre válaszolva tájékoztattam, hogy nincs előrelépés, az ügyet a mi emberünk Pelemin kezeli, és eddig nem sok sikerrel, szerencsére gyilkosságok Poviszlére koncentrálódnak, ahol a feláldozható emberi elemek bőségesen vannak. Az szép. Szabin vagy a héten? De jó valakinek. Befejezetlen dokumentum, kedves Mecsek úr, fogalmam sincs, hogy milyen körülmények között veszette el az erkölcsi tartását, de azt javaslom, hogy minél előbb találja meg azt. Feláldozható emberi elemek, nincs önben semmi szégyenérzet. Poiszléban garázdálkodik egy gyilkos, aki különösen erőszakos és félelmetes módon gyilkol embereket, és ön azzal próbál vigasztalni, hogy ez nem baj, mert az áldozatok szegények. Talán a magas fizetésed miatt elment az eszed, talán meg kellene mozgatnom néhány szálat, hogy csökkentsem. Mit szólna ehhez talán? Az szép. Értékelés, azt mondja Karás őrmester, amikor valaki Karás őrmester munkájáról kérdez, egyetlen szó jut eszembe, bohózat, még a kínos fegyverszállítmány rablástól eltekintve is azt kell mondanom, hogy Karás egy abszolút dilettáns, és szígyent hoz a haderőnkre. Az a fajta ember, aki a könyökével kavarja a levest, lol. Oké. Más itt talán nincs, mehetünk. Hello, uncle. Minden rendben, hát nyomom végjátszásokat. Keresem a démonjaimat. Próbálok leszámolni a démonjaimmal. Meg délután majd, vagy hát ilyen 6-kor majd Helldivers lesz. You need to promise it was the last time, you got it? What brings you here? Mondd, hogy van információt Petyáról. We need to talk about Pietia. Great. Yes, you know what? Let's start walking again. It's kind of stuffy here, you know. And on the bench. Aztán mi, hogy csinálsz a szabidon? To think straight about what you're saying. Well, shoot, boy. No matter how much it hurts. Micsoda, amiatt a játék miatt elvesztettem a barátaimat, mert miért? Mondta, hogy egy fogadásról van szó, Petya a fedőszemélye. Fogadás. Ludwig and Pietia got drunk and they made a bet. Ludwig had to walk on the railing for a large sum of money from Pietia. We know how it ended. Pietia.
What have you done? I told the Krajewskis about it. I thought they should know the truth. I suppose they go to the press now. Don't get me wrong. It's a good thing they know. I'm glad they know the truth. That's all, Uncle. Thank you for taking care of that matter. Ja, hát de igen. I believe that if your younger self had that kind of support, your life could have been different. Tell me, what will happen to Petya now? I'm glad the Krajewskis heard the truth from you. Mi I'm is proud azok of you, vagyunk. and Stasha would be too. I'm not sure about that, but I accept the compliment. It's getting late. I'll take a walk and think. Good night. Good night, Uncle. Nem jó a hang. Kis tergés volt csak, de most már jó. Ez az, megszereztük a pontot. Nagyon fasza. Ezt tudjátok mit jelent? Meg tudom csinálni a másik küldetésemet. Na ez már jó. Na, most szerzek még egy démont. Most szerzek meg még egy démont. Ez az. Rendőrsapka összegyűrve és sárba dobva talán le lehet mosni. Átkozódva dühösen küldte oda munkájának jelképét, ahová való, egyedül mindenki ellen. Mi értelme lenne próbálkozni? Valaki, akinek nincs ambíciója és lelkiismerete, mindig jön valaki, aki szívtelenül parancsol, hogy gyorsabban tegye a dolgokat, hogy többet tegyen, de soha ne tegye jobban. Kihaló láng. Még nem késő meggyőzni Pelevint, nem hiszi, hogy Kajetan bűnös, és szeretné megtalálni az igazi gyilkost. A küzdeni akarás még mindig parázsli benne, csak újra fel kell lobbantanom a lángot. Na most már tudunk vele beszélni, oda nézz. Of all the giants in Pavishla, you walk into this one again. Ó, inspirált. You won't give up that easy. Deep down, you're not that kind of man. Tilting at windmills has dimmed your investigator's instinct, but you won't give them the satisfaction. I don't have the strength. I do. Let's bring this case to a close. Let's find the real fisherman. You're right. The dubber is innocent. I'm not going to fall in with a heartless system where all that matters is the quarterly performance. Ez a beszéd. Come, I'll show you the body. It's still in the ice room, unless the pallbearer took it. Oké, megnézzük a holttestet. I'll tell you the rest of the story there. Mutasson rá, hogy nem hitt maga varázslatában. Büszke vagyok. See, I'm not that bad at spellcasting. Viktor Shulsky, Thaumaturge. Antoni Nigorevich Pelevin. Lead the way. I hope I don't regret it, Thaumaturge. Dehogy bánod meg. Szerzük egy démont.
Nem nagyon kapkodj el. A nyomozó. Na, megjöttünk. Lássuk, vizsgáljuk meg a testet. Tadeusz Pielecha, a Powiśle man. Childless, 46 years old. He was a Én fisherman. vagyok gyors, de még mennyire? Ну, Thaumaturge. За дело. Azt mondja, hogy az utolsó áldozat teste hideg mészárszék, vértől és halszító bűzlik. Azt mondja, élő ujjak, meleg nyomódik a halott bőre, szapor a lélegzetvételektől fagyoskodva, valaki a testet a folyó éjszakai hullámzása felé vonszolta, az út rövid volt, az erőfeszítés múló, az elégtétel vad, a megvetés határtalan. Vizsgáljuk meg a testet, nézd meg közelebbről a kavicsokat a szemgödrökben. Jó, menjünk sorba. He has multiple wounds and bruises. Yeah, he was tortured before he died. But the immediate cause of death was a strong hit to the back of the head. Tarkon csapták. Stunned like a fish. It's a joke. Nézd meg közelebbről a kavicsokat, igen. I presume it's his trademark. Yes, he always puts pebbles in place of gouged out eyes. Ordinary river pebbles, probably collected at the local wharf. Ott is van halászhagyta az áldozat szemgödrében. Kavicsot, amelyet megszáradt fér van, megszállott gondolatok visszhangja veszi körül. Valaki beledugta az üres szemgödörökbe, és azon tűnődik, miért tétovázott olyan sokáig, ha ez olyan kielégítő volt. Fájdalommal teli emlékek repkedtek a fejében, mint kövér lepkék. Oké, nézzük, csak kérdezzenek az áldozat személyes tárgyairól. Any personal items? Something could have been imprinted on them. His emotions, thoughts, anything. All he had was his wedding ring. But he gave it back to the widow because she was crying that she wanted to have a memento of her husband. We should ask her to show this wedding ring to us. Where can I find the widow? She lives in a house on the corner. Oké, van egy özvegye a fickónak. Kérdezzünk a halász előző áldozatairól. Pielecha wasn't the fisherman's first victim. What about the others? There was another fisher, a porter, a traveling saleswoman, but this is our best clue. Ez a legjobb nyomunk, aha. Were other victims from around here as well? Some spent all their lives in Powiśle. Others were passing through, and they were just unlucky. Then it's certain the fisherman lives in the area and knows it well, which means he probably also keeps his victims somewhere around here. And then just drops them on the band? Did he have a family? We only know about the wife. They didn't seem to get along. Nézzük csak, Pelevin bevallotta, hogy a halász... When did Pielecha's wife report he was missing? She admitted she was worried her husband had been gone for 3 days. She did take her time. Maybe she was the one who killed him. Why don't you talk to her? If you need me, I'll be at the moonshine. Oké, szóval Pelevin bevallotta, hogy a halász áldozatai Powiślében éltek, vagy átutazóban voltak, tehát a halász biztos a helyi lakos, jól ismeri a környéket, a rejtekhelye közelben lehet. Jó, menjünk, keressük meg. Kérdezősködjünk. Hello. I can't stand this weather. Can I help you? Azt mondja, kérdezze meg, hogy láthassa a férj egy gyűrűjét. Do you have any valuables to sell? Like jewelry? What jewelry? Look at me. I had Pielecha's ring, but I sold it to a pawn shop. Szállok hát beeladta a gyűrűt. They didn't want anything else anyway. And where is this pawn shop? At Brovarno Street.
What are you selling? My late husband's junk. I don't need to look at all of this if I can't look at him. I'm sorry for your loss. No point brooding over it. The river giveth, and the river taketh away. Érdekes gondolatok. I have to go now. Goodbye. Jó, zálogházba fogok menni. Ez mi? Abból készült pad, azt mondja, hideg, az 1000 vihar és a perzselő nap miatt megrepett fa repedésében több van, mint homok. Gyűlölködő gondolat van a szemcsékben. Valaki meglepődött, hogy a ház nem bűzlik azoktól a kibaszott halaktól. Érdekes. Két irányba tudok menni. Ez az állokház, vagy mi? Ja nem. Megkeresem az állokházat először. Meg is van. Ebből balhé lesz. Hello, hello. How can I help you, sir? Hello. Are you buying? Pledging? Vásárol. Nem. Art, cards, old farts, top coats, key, jewelry. Aha. Említsd meg a gyűrűt. Do you remember Mieszko Setsemin? He was a lone shark around here. And you're asking me because? No reason. Setsemin died a long time ago. They say someone attacked and shot him. Terrible tragedy. Terrible. Even talking about him might bring bad luck. And so, life goes on here in Powiśle. Oké, nézzük, említsük meg a I'd gyűrűt. like to see your jewelry. Gems, bangles, spangles. Wedding rings. Golden. Uh-huh. Congratulations. Preferably from a stiff. I know you've got one here. What does a magician need a ring like that for? Viszont ezzel a kérdést, és kérdezem, miért kell tudnia. Why does a pawnbroker need to know things like that? I do have one, but it's not for sale. It brings me luck. Aha, ebből bunyó lesz. I'm not going to play any games with you. Show me the ring. Well, this is a game I'm not going to play. Ziku, Rishe, come here. It's time for some fisticuffs. Gyerünk. 3 paré. Az probléma. Szemek. Van 2 kör, amire nekiállnak támadni. De ez túl sokáig tart. Ja, meg nem is tudom sebezni. Ó, bassz meg. ...41. Aha. Csináljuk azt, hogy 2, 4, 6.
Ezt meg tudom csinálni rajtuk. Kezdjük ezzel. Ajaj. Oké, hát most ezt fogom csinálgatni, úgy néz ki. Tizennégy. Azaz. 11, az szép. Rohadjál meg. Anyádat. Oké, most már tudok csinálni rajta egy egy támadást. Oké, ez 2 nagyon nagy csattanás volt. Most ugye az a baj, hogy így a fókuszt elbasztam. Mindegy, ezeket gyors ki kell ütni, ide nyomunk egy ilyen kicsit. Kell nekem egy heal. Oké, egy megvan. 9, nem baj, belefér. Jó, és akkor erre tolunk egy ilyen nagyobbat. 13 heal, az jó, és kiütöttük, és akkor már csak ez a pár év van. Na kérem. Úgy is van. Egy, és még egy. Ne cseszél már fel. Úgy bazd meg. Elbasztam. Tudtam róla leszedni, remek.
Na végre. Úgy van, na most én jövök. Na melyikkel végezzük ki? Ezt még nem csináltam kivégzést, legyen ez. Huszonnégy. Kész. I'm begging you, please stop. Give me the wedding ring. All right, already. Here. Ez jól sikerült. Tényleg az van, hogy hátráltatni kell a támadásaikat, úgy lehet csak egyedül nyerni. Azt mondja, micsoda, dübörgő csattogás, egy hátborzongató, tremoló, lovak az égen, lovak trappolnak az égen, paták csattognak, egy gondolat visszhangzik az elmében, mint egy mantra, amit a fájdalom és pánik okoz. Bíborvörös rozsdaként rágta magát az aranygyűrűbe, ahogy tulajdonosa utolsó lélegzetét vette. Then I tell him, stick that rubble up your ass. I've got my honor. You sure are a canny lad. Prostituált. I'm on my break. Come back later. I sent him, Auntie Clara. We're doing an investigation together. You're always up to something, Piotrush. What investigation? Azt mondja, épp szünetet tartok. Hát, ehem. Azt mondja, kérdezzük Piotreket, miért akart itt találkozni veled. What are we doing here? What do you mean? The aunties are the key to the world of information. They know and hear more than anyone else in Povishle. Are you his actual aunt? You really are a tourist. Of course they're not. But I prefer them to the real ones. They always help me somehow when I'm in trouble. They'll dress a wound, give me an apple, or a beer. Piotrush, nothing gets by you. You remember that lady's gloves? I said I liked them once, and he brought them to me the next day. Well, just say the word. Azt mondja, kérdezem a Klárát a halászról. What do you know about the fisherman? All I know is he's in jail. Finally. Börtönben van, ez nem az. He's not in jail though. We're looking for the real one. Do you know Tadeusz Pielecha? Not really. Is he the killer? Piotrush, is that the investigation you're playing? What do you mean playing? We're both dead serious and committed, Auntie. You better watch out. You'll get in trouble. Ismerve, hogy időpocsékolás volt, kérdezd meg, mi lesz a következő. What next, partner? It's not over yet. Now, we split. You go grill the other aunties, and I'll see you later. After dark, some of them work here, and others in the streets. Remember to tell them I sent you. Piotrek Justa, that is. And ask better questions this time. Watch him. If anything happens to him, it's your fault. Oké, várjunk. Mi ez a hely? Bordélyház. Hát meg gyilkost, hogy igen. Várjunk sötétedésig.
Ó, nem mondod. Régi alig működő hangszer. Az remek, hogy be lehet menni pluszba még ilyen helyekre. Is the gent looking to forget his worries for a while? Discretion guaranteed. I haven't had an angry wife come here yet. Are you the owner of this establishment? Of course, precious. Welcome to Auntie Yaja's bawdy house. Egyszer nézni kuplerája. Kérdezz meg az ott álló zongoráról. Who usually plays the piano here? Would that it were only one. We get no shortage of has-been artists here, or them that try to bamboozle the girls into giving them a better price, especially if they're drunk. One of the girls saw it in a pawn shop. It wasn't cheap. Your employees play too? I can find you someone that can tickle the ivories. But that's not what I pay them for. Thank you. You're blushing. Oké. Hát gondolom, majd később lesz ide valami küldi. Mindjárt rá is nézek, hogy kaptam-e újakat, nem. Let's wait. Let's wait until... Azt mondja, éjszakáig kell várni. Ugye, és elvileg most már aktív a küldi. Good evening. Good evening. What do you want? I bet he's a customer. Do you want to put him off? How do I know if he's a customer or not? Bad things happen in this weather. You're right. What brings you here? Kérdezd őket a halászról. What do you know about the fisherman? What an odd question. Unless... God, it's him! He came to kill us! But they just got him. That freak who painted corpses was the fisherman. He created inspiration for himself. Right? Nem igaz. Kezdhetek meg őket és elmondjátok, hogy a halász még mindig szabadlábon van. Nyugtass meg őket és mondd, hogy Pértonai az a küldött. Take it easy. I was sent here by Piotrek. Somehow I don't believe you. Maybe you got him too, fisherman. Piotrek introduced me to Auntie Clara too. I assure you they are both alive. I just want to talk to you. Well, if you hang around with Piotrek, you can't be the fisherman. Especially if you're that handsome. This is Auntie Clementina, and you can call me Auntie Anastasia, like the Tsar's daughter. But we don't know anything about the fisherman, and we'd rather not talk about him. Kérdezd őket Tadeusz Lekáról. Do you know Tadeusz Pielecha? Poor guy. He was the one the fisherman got this time. You shouldn't say bad things about the dead. But? Pileha came to visit us, our body house, the day before he died. He wouldn't pay, so Auntie Yaja, the madam, had him thrown out. Thank you. I will talk to her. I've had it. Let's get out of here. I'm not going to stay here any longer, getting wet and tempting fate. Let's go. Yaja will get over it. Na, hát adtak némi információt, túl sok minden nem. Oké, itt kell kérdezősködni.
Meg is van. Good evening. Cloud behind the corner, 5 kopecks. Naked in a bed, 15. A blow will cost you 3. Unless you just want to watch something, then it's 2. If it's something else you're after, you can fuck off, or I'll call for help. Említsd meg Pietro nevét. Piotr Justa sent me. He's a nice kid. Piotr sent you? Well, why didn't you say so? I'll give you a discount then. No, that's not why I'm here. I just want to talk. Well, fire away before someone is onto us. The fisherman. Have you heard anything about him? Only the things everyone's been prattling on about. But if it's information you want, buy yourself a newspaper. 2 kopeckas. Any other questions? Or should we get to the point? Oké, kérdezik az áldozatról. Do you know anything about him? What a miserable chap. No one could ever cheer him up. It must be really hard for his wife now. A friend of a friend saw him in a moonshine often. A local joint. I know where it is. Anything else? Thank you for being willing to talk to me. Goodbye. Give my best to Piotruś. Hey, what are you up to? Bothering the lady? Nothing comes for free. Na, kezdődik. Never in my life did I have to pay for a conversation with a beautiful woman. And I don't mean to change that today. Smooth talker, aren't you? Forget it. This is nothing, really. Just idle chit-chat, that's all. I'm supposed to step in if any fishermen or others can't bother you. So I am. Unless you want to be left alone. Balhé. And you? Come here. Losing a few teeth will teach you not to waste it. Na, hányan jöttök? Ketten jönnek, oké. Az egyik az sebezhetetlen, a másik az meg... gyakorolt hatás, fókusz, aha. Nehezebb levenni a fókuszát ennek a pöcsködmönnek. Próbáljuk meg ezt. Erre meg ezt. Nem sikerült. 4, az picsa. 3 fókusz mínusz, ez mondjuk elég erős. Oké, erre most rámegyek. Nem mondod. Nem jó az így. Valahogy ez nem nagyon jön át, ez a történet. Próbáljuk meg lecsökkenteni a fókuszt. Nézzük csak, hát ha nem sikerült. Hát ez fasza. Ez eddig nem túl fényes. Jó, az egyik az ki van szedve, még az a szerencse. Hát itt igazából már mindegy szerintem. Jó, nem voltak erősek. Szerencsére. Szia, Peti!
You're not from round here, I can see. Balhérsz megint. Good evening. Is this a bad time? It is a bad place. Nem ilyen help kell. It is for the locals. Azt mondja, vegye tudomásul, hogy Pelevint kiszolgálják. Kérdezzem meg, hogy az időjárás miatt van-e rossz hangulatban. What about that cop outside? I don't think he's a local. He captured the fisherman, so he earned respect in the neighborhood. One more word, and we will take you out. Ó. Kezdjük el a balhét. Take it outside. This day can't get any worse. I wouldn't bet on it. Na, itt 3-an vannak. Hílelődnek, meg van egy olyan, aki a fókusz leszedést csökkenti. Nézzük, hogy kéne. Hogy kéne ezt csinálni, kérem, hogyan? Ő az első. Ez az. Megtörtük a támadását. Viszont a másiknak nem sikerült megtörni a támadását, az nagyon nagy baj. Milyen bukkot adott nekik? Gyorsítja az anyád. Az nem jó. A búbánatba. Jaj, ezt gyorsan leszedjük a izét róla. Ezt a fókuszt. Próbálom megszakítani. Jó, megszakítottam az egyiket. Őt nem sikerült sajnos, kapva. Egy puszta kézzel mekkorákat rám tudnak verni. Hihetetlen, nem baj, nem baj, ez 25-öt bekapja. Sőt, azt is fogjuk csinálni, hogy ezzel adom meg, és akkor valaki meghal fixen. Ezzel meg betolok még ide 2-t, és ennek is lemegy a pajzsa. Oké, ez jó, ez jó. -2 pajzs. 4 damage, nem baj, kibírjuk. És akkor most elvileg ő jönne, viszont én azt mondom, hogy itt égetek megint egyet. És akkor itt megpróbálunk megszakítani egy támadást, hát ha. Ott megszakítottam. Hát eddig azzal a csaj... Bazzeg, ezt nem hiszem el. És meghalok. Hihetetlen amúgy. Picsába. Ennek már vége van sajnos. Több ide sztillálót.
Adom felül nem tudom, hogy csináljam a többi Red Islandbe az útvonalat. Landereltem is. Nem, azok időre mennek, hogyha megnyitod a polipos térképet, akkor ott alul, bal alul számol vissza. Fél óránként tudsz egyet, és bead random egyet, és ami az odaadja az ikont a polipos térképen, azokat tudod csak elfoglalni. Igazából az úgy működik. Na kérem, ez jól el lett baszva. Baj, ez túl random. Kezdjük ezzel. Ezt meg ezzel. Hát azért, mert hogyha letelik a fél óra, azt nézd, akkor a polipos térképen fogod látni. Nem kell plunderelni, csak azt, amit feljelöl. Ugye pont ez neki a titka. Melyiket töltöm el? Középsőt? Oké, egyet ki tudtam venni. Jó. Még pisztolya lövöldözik, az nem olyan erős, úgyhogy az nagyon jó. Hát azért mégis erős. Oké, itt viszont most csinálunk majd egy olyat. Hílelek magamon a UP-ral egyet. Nem sikerült megszakítani, az nagyon jó. Hát ez bazeg vicc. HP. Jó van, az még jó valamire. -3, ez az! De most megdög lesz, te zseni. Akkor a HP-d van 22. Akkor az halál. És akkor van még ő. Ezt meg össze kéne verni. 8 vérzés. Hát nem tudom, túl sok idő. Ajaj. Ez buktad, jó barát. Oké, most megvan. Anybody else got a problem with me? I thought so. Passza. Nem olyan könnyű az érez. Nézzük. Csapos ruhája. Kapott a szövet darab, amivel a porrakat törölgették. Kosztól merevvé vált ruhát, sörfoltok és beszélgetések maradványát alakítják. Az öröm szavai, a fájdalom szavai, szerencsé kívánságok, titkok, csak társak teszik az életet ezen az aljas helyen, legalábbis valamennyire elviselhetővé.
Fejsze! Bár másképp tűnt, a tárgy még mindig jó emléket hordoz magában. Egy egyszerű, baltadobálós játék tette kellemesebbé a hosszú esti beszélgetéseket a társak számára, akik már gyerekkoruk óta ismerik egymást, nyélen is szavak futnak végig, frissek és szomorúak. Szomorúság azért, aki soha többé nem csatlakozik hozzájuk egy italra. Itt van még egy. Cigarettacsík hamutartóban. Hamu keveredik a gondolatokkal, és szürkére porítja őket. Ne hibázzon, maradjon nyugodt, és türelmesen figyelje az áldozatot, hallja a fejében a bátyja hangját. Ugyanolyan szidóan, mint mindig. Most a fajankó, oké. Beszélek a csapossal. Just no browning, please. What can I get you? Azt mondja, Tadeusz Plikáról kérdezzen. I know Tadeusz Pielecha liked to come here. Wouldn't you rather have a drink? I don't feel like talking about Tadek. Szót se. Csapos nem akar Tadeuszról beszélni. Értem, én nem vagyok idevalósi, de talán meg tudom győzni valahogy. Összeállt a kép. Itt minden vendég törzsvendég, nem csoda, hogy nem akarnak beszélni velem. Érzem a csaposban a mély szomorúságot, amit az egyik társnak elvesztése okoz. Ezt kihasználva rávehetném, hogy bízzon meg bennem a halász legújabb áldozatáról. Vedd rá, hogy fedjen fel mindent, amit Pilekáról tud. Nyúlj a pultos bánatáért, és vedd rá, hogy megnyíljon. Az jó lesz. You miss him, so do the others. You've known him for ages, and now the mere mention of his name tears a hole in your heart. Help me, and I will do him justice. Yeah, it's a damn shame. If he went back to his wife that night rather than here, I guess he'd be still alive. That means he spent his last night here? Yeah, when he left, that was the last we ever saw him. It was pissing down that night too. And a few days later, he was lying sprawled out on the riverbank like a dead fish. Kérdezd meg, hogy ki volt még itt aznap. I suppose you don't have many customers on rainy nights like that. Can you remember who else was here? Just regulars. Same as today, some hookers come by at times. Today we've got one copper and one intrusive posh boy, which is unusual. I mean you. Tudd meg, hogy követte valaki. Did Pielecha leave alone? Jenek, the steel worker, left with him, but he came back shortly after and passed out in the corner. Then a hooker went out, probably to work. Do you remember which one? Clara. She's the carrying one. She chums around with that little shit Justa. Kérdezd meg, hogy beszéltek-e valamiről? Did you talk to him? Tadek did more drinking than talking. He only complained that Yaja had him removed from the brothel. He didn't avail himself of it, and he Sikerült közben megnézni, Peti? Other than that, no. He was a man of few words. Na, oké. Közelebb vagyunk most már nyomozásba ahhoz a gyilkoshoz. Sötétségbe. Pileka elhagyta a holdudvart, megfogadva, hogy nem tér vissza feleségéhez, reggel már a folyóparton feküdt, szóval eközben kapták el. Utolsó út. Tadeusz Pileka meghalt, miután elhagyta kedvenc kocsmáját. Az ő lovak az égben talán arra utal, amit halála előtt utoljára hallott, lovas kocsik és hintók, amelyek a kerület fölé magasodó hidon haladtak át. A halász kínzókamrája tehát annak hatalmas boltívei alatt az egyik ottani barakban lehetnek. Jó, hát így most már meg lesz. Megvan a következő nyom. Látogatás a bordély. Mondtam, hogy kell menni a bordélyházba. Tudtam én.
A bordélyház. Oké, és akkor beszéljünk az öreg lánnyal. Have you looked around? Any? Nincs. Tell me about this place. All right, precious. Ask away. Kérdezz csak. Oké, megemlítjük a Tadeusz nevét. I've heard Tadeusz Pilecha came here the day before he died. You're not from around here, precious, are you? What are you snooping around for? Vallja be, hogy természeténél fogok kíváncsi, mondja, hogy szenvedélyesen megérinti a halottak tárgyait. A Thaumaturge's habit. So has he been here or not? He seemed odd, and he didn't pay, and I value our time, so I had him kicked out. Igen, Helmen, aha. Hát a polipos jár, ugye, amikor bemész tabbal a térképre, akkor ott egyel elmész jobbra, és akkor ott megjelenik ez a térkép, és a kezdőterületnél ott bal alul számol vissza az idő, és akkor azt kell nézned, hogyha mit tudom én lejár, akkor megjelenik 3 vagy több planderelhető hely, random ott a kezdőterületen, és akkor azokból egyet odamész beplanderel, ott el kell fogadnod, rákattint az ikonra, elfogadod, és akkor úgy odamész, azt plandereled, ezt ennyi. Do you remember which girl he spent his time with that day? Not at all. Can I take a look around the rooms where you receive customers? No, precious. Whoever enters the rooms must pay first. That's the rule. Azt mondja, felmondja meg, hogy beengedjen, volt indítéka, hogy megölje Pilekát. Rendezett Tadeusz adósságát, hogy beengedje magát. How about this? You let me in the rooms, and I won't tell anyone you killed Pilecha for his debts. You've got a wild imagination, precious. Can you see me, an older woman, dragging an adult man's body? It doesn't matter. All that matters is what people believe once the rumor spreads. No one will visit a brothel where customers get killed. Gone. Upstairs with you. Just don't scare my girls. Oké, ez sikerült. Or you'll kill me like you killed Pilecha? All I need to do is have you thrown out, precious. Nagyon jó. Pontokat meg, hogy PvP meg ilyeneket látok. Hát igen, mert az a foglalás az részben PvP lesz. Az annyit jelent, hogyha valaki még oda megy, akkor ja. Can you feel it? Akkor csatázni kell. 2 üveg. Régen olcsó helyben főzött sör tartalmazott a süne, azt neki kedvenc sörét. Volt egy vendég a pokolba vele, ezúttal kivételt tesz, és elküldi Jánost, inkább iszik meleglapos sört, mint hogy varsói legeneráltak. Igen. Na, szóval úgy működik, hogyha elfogadod, ugye megjelenik a lejárt idő után a több helyszínen a plunder, és egyet kiválasztasz questbe, majd odamész, elkezded, azt más is kiválaszthatja, és a más játékos is, és akkor akinek a több pontja lesz, azért lesz a végén a hely. A fiú az asztal alá bújt, csak a kacagás kedvéért várta, hogy jöjjön, és amikor jött, olyan hirtelen ugrott ki az asztal alól, hogy a lenti Ezsia néni felfigyelt rá, de az itt lakó lány csak nevetett. Egy hosszú és őszinte nevetés, egy örömteli emlék. Díszes doboz. Egy gondolat kóvány